És akkor hogy van az, hogy mégis vannak olyan tervek, hogy mit tudom én, bőven elég lenne olyan 500 millió ember a Földön, a többit azt ki kell pusztítani. Hát most nem háborúval akarnák kipusztítani, ugye, hanem viszonylag természetes módon, látszólag természetes módon, tehát látszólag. Tehát nem tudom, tudják-e, hogy vannak ilyen tervek, hogy 500 millió embernek kellene élni a bolygón? Na most akkor nézzük már meg egy kicsit ezt a kérdést, amiről az előadók nem beszélnek. Tehát én még erről nem hallottam előadókról beszélni, én már többször beszéltem erről. Már itt az első részben ritkán, csak hogy tegyük tisztába. Tehát nem tudom, ki gondolja azt, hogy az ember egy olyan gonosz faj, hogy kipusztítja önmagát. Tegye fel a kezét. Jé, de érdekes, senki nem tette fel a kezét. Tehát nem tudom, ki hisz ebben a baromságban. Azért, mert az emberekkel ezt elhittetik? Na nézzük meg, hogy akkor hogy van ez az egész. Menjünk vissza egy kicsit a történelembe. Nem tudom, tudják-e, hogy ezen a bolygón nem csak emberek éltek, tehát nem emberszabású emberek, nem csak emberek, értelmes élőlényként, nem csak emberszabású élőlények éltek. Nem tudom, erről mit tudnak. Ha esetleg nem jártak utána, akkor érdemes utána járni, hogy ezen a bolygón más típusú értelmes lények is éltek, akik egyáltalán nem emberszabásúak. Sőt, milyen szabásúak éltek, nem tudom, tudják-e, hallottak-e már ilyenről. Akinek én már ezt mondtam, az most hallgasson, akinek még nem mondtam, attól kérdezem. Hallottak ilyenről? Nem hallottak? Hüllő típusúak. Nem véletlen, hogy az emberiség minden területén megjelenik az értelmes hüllő sárkány formájában. Nézzék meg! Mindenütt ott van a mondákban, a mesékben az értelmes sárkány. Nézzék meg, nincs olyan régebbi faj, mármint nép, inkább úgy mondanám, nép, nincs olyan régebbi nép a bolygón, amelynek a mondájában, meséjében ne jelenne meg a sárkány, mint értelmes élőlény. Nem fura ez? Nem gondolkoztak még ezen, hogy miért van ez? Például ugye sárkány ünnep van Kínában, sőt a kínai horoszkópban konkrétan ugye van olyan, hogy bika, meg van olyan, hogy sárkány, és akkor mit tudom én, mondják azt, hogy a kínai horoszkópban, hogy ő a sárkány havában vagy mi a manójában született. Miben? Évében, sárkány évében. Na most nem tudom, gondolkoztak ezen, hogy miért van ez így. Tehát miért ünneplik például a sárkányt, és vannak kifejezett Kínában van olyan sárkány ünnep, és felvonulás, meg mindenféle csinadratát csinálnak, és sárkány jelmezbe öltöznek, és a sárkányokat jelenítik meg. Nem tudom, tudják-e, hogy és miért adnak nekik értelmet a sárkánynak? Mert az Atlantiszi időben az egyik kontinensen értelmes sárkányok éltek. És ezek az értelmes sárkányok elterjedtek a Földön. Van egy film, úgy hívják, ez egy sorozat, hogy Merlin. Ez egy filmsorozat, ha esetleg látták. Ott is van értelmes sárkány. És az ugye, hát igazából nem is mesefilm, mert történelmi személyek vannak benne. Ugye Artúr király szerepel benne, és ugye Camelot az egy tény, hogy volt, meg Artúr király is tény, meg Merlin is tény, és ott volt egy sárkány. És nem tudom, tudják-e, hogy például még Mátyás idejében voltak sárkányok a bolygón. Mátyás idejében? Bizonyám. Nem néztek ennek utána? Tessék utána nézni, például van egy olyan dokumentumfilm, ahol a Kárpátokban találtak sárkányt.
amelyik még tüzet okádott. És megállapították, hogy még ez javába éltek, tehát utána pusztult el az a sárkány, megölték az emberek, azt is megtalálták, hogy megölték az emberek, mert megtalálták a dárdának hogy hívják át benne, a sárkányba, és ez még akkor volt, amikor még Mátyás király uralkodott. Kárpátokban sárkány. És ezek közt a sárkányok közt voltak értelmes sárkány. És azt is kiderítették, hogy okádtak tüzet a sárkányok. Tehát konkrét technikailag kiderítették. Utána lehet ezeknek nézni, ez nem egy kamu, ez egy teljes dokumentumfilm. Nem egy film, ez dokumentumfilm. Konkrét tényekkel alátámasztva. Kárpátokban sárkány. Romániai részen. Tehát a romániai részen. Tehát ott találták meg, fönn a havasokba, tehát az Örökhó birodalmában, magason. Bele volt fagyva a sárkány a jégbe. Na szóval a lényeg az, hogy miért mondom ezt? És értelmes sárkányok is éltek. És miért van mindenütt a mondákban értelmes sárkányok vannak megjelenítve? Mert mondom, Atlantis időben éltek ezek tömegesen az egyik kontinensen, ahol ők voltak az uralkodó faj. És az emberek egy másik kontinensen éltek a bolygón, ahol azon a kontinensen az emberek voltak az uralkodó faj. És ez mind a kettő, az emberek is, meg a sárkányok is igen magas technikai szintet értek el. Ezeket az értelmes sárkányokat úgy hívják, hogy reptiliánok, vagy reptoidok. Ha jobban megnézzük, ugye ha valaki foglalkozott esetleg a ősgyíktannal, akkor ugye a hogy hívják azt a filmben is volt ebbe a Jurassic Parkban, ha valaki látta, azok a micsoda? Raptor, na köszönöm, raptorok, így van. Na hát a raptorokhoz hasonló. Tehát azért raptor, meg reptilián, mert ugye ahhoz hasonlít. Na szóval a lényeg az, hogy ez a két faj összeütközésbe került a túlszaporodás miatt. És lett egy háború köztük. Nem karddal, lézerfegyverekkel. Tehát igen magas technikai szinten történt ez a háború. Tehát Atlantis időben lézerfegyverekkel háborúztak. És ebből a háborúból, tehát ez nem mese, ebből a háborúból az emberszabásúak jöttek ki győztesen, tehát akik hozzánk hasonlítanak. Tehát nem ez az emberi faj, hanem mondjuk az elődeink. Hát nem az előember vagy az ősember, nem. Az értelmes ember, csak nem teljesen ez a test, mert akkor tovább éltek például az emberek jóval. Na most lényeg az, hogy lett egy háború, és ezek a reptiliánok veszítettek, elmenekültek a nagy része a bolygóról, kimenekültek a naprendszerből, azért nem semmi technika volt, hogy ki tudtak menekülni a naprendszerből, és egy része pedig lemenekült a föld alá. Több kilométer mélyre. Mondom, több kilométer mélyre. Nem pár méter mélyre. Több kilométer mélyre lemenekültek. Innen származik vajon milyen mondák meg történetek? Hát a pokolról. A pokolról. Hol van a pokol? Hol ábrázolják mindig a pokolt? Föld alatt. És milyennek ábrázolják a pokolt? A
például a pokolban az ördögöt, gondolja csak végig, hát pont, mit tudom, szarva van az ördögnek, meg patája van az ördögnek, meg ilyen, nem emberi lénynek ábrázolják. Tehát a reptiliánok közt is van olyan, amelyiknek ilyen szarvszerű kinövése van. Tehát lényeg az, hogy lemenekültek a föld alá, csak nem tudom, tudják-e, hogy ezek igen magas technikai szinttel rendelkező lényként arra is képesek, hogy egymással mentálisan kommunikáljanak. Nem csak szóban, hanem mentálisan. Sőt, kifejlesztették az alakváltás technikáját. Az egy technika. Tehát az egy technikai eszköz, kell hozzá, hogy képesek legyenek alakváltásra. Na most ezek a reptoid lények, ezek mivel itt éltek a bolygón, ezeknek van egy tervük a bolygóval kapcsolatban. Tehát tudni kell azt, hogy minél hosszabb egy élőlénynek az élettartama, annál lassabban szaporodik. Na most ezek az élőlények, ezek a reptoidok, mint általában a hüllőket nézzék meg, hosszú életűek. Tehát hosszabb életűek jóval, mint az emberek. De sokkal lassabban szaporodnak, mint az emberek. Ők viszont ennek a töredékével, létszámban töredékével rendelkeznek. Na most ezek a lények, ezek át akarják venni a föld felett ismét a hatalmat. És mivel telepatikusan képesek a kommunikációra, igen magas telepatikus képességekkel rendelkeznek. Na most tudni kell azt, hogy például megnézték konkrétan a lényeket, a tudósok, a földi tudósok, tehát az emberi tudósok, és ez úgy működik, hogy a hüllők az milyen vérűek? Hidegvérűek. Most egy hidegvérű lény az alacsony rezgéssel bír. Egy melegvérű lény sokkal magasabb rezgéssel bír. Az egyetlen élőlény a bolygón az ember, amely mutatom, képes arra, ez az energia, ez a számsor, ez a számsor 0,01-tól indul, és 40-esig van, képes arra az ember, hogy akár 40-es környékén rezegjen, de arra is képes, hogy akár 0,1 vagy 1/100 rezegjen. Az egyetlen lény nem csak a bolygón, hanem a világ mindenségbe. Ezért jönnek minket vizsgálni. Szóval a lényeg az, kik? Hát akik nem földi lények. Na szóval a lényeg az, hogy nem, lehet, hogy most meredék dolgokat mondok, de megmondom őszintén, nem foglalkozik olyan különösebben vele, mert ezt tudom, hogy így van. Honnan tudom? Majd erről is beszélek. Na szóval a lényeg az, hogy ezek a reptilián-szerű lények, vagy reptilián lények, ezek át akarják venni a hatalmat, és mivel igen jó telepatikus képességekkel rendelkeznek, ezért azokat az embereket tudják hipnotizálni, akik rossz állapotban vannak. A jó állapotúakat nem tudják, tehát a hipnotizálásnak az a lényege, hogy csak tisztában legyünk, hogy rá kell állni az illetőnek a frekvenciájára, és akkor vannak olyan emberek, akik képesek a hipnotizálásra, azok képesek felmérni az egyén vagy az egyének frekvenciáját, rááll arra a frekvenciára,
és azon a frekvencián képes arra, hogy utasítást adjon annak az illetőnek, és az az illető azt csinálja, amit az utasítás alapján kap. Tehát egy hipnotizált ember nem tudja, hogy hipnotizálva van. Ő az utolsó, aki megtudja. Mindenki tudja, hogy hipnotizálva van, csak ő nem. Na most ezek a lények, ezek a föld alatt élő lények, mivel nem tudom, tudják-e, hogy az alacsony frekvencia az áthatol a tömegen. Tehát az áthatol a földön, de a mágneses térből nem tud kihatolni, tehát kimenni, de áthatol a tömegen. A magas frekvencia az nem hatol át az anyagon, de nem tartja vissza a magas frekvenciának az áramlását, nem tartja vissza a mágneses tér, tehát a mágneses erő. Na most mivel ők ugye alacsony frekvencián rezegnek, mert hüllők, és az ember is képes alacsony frekvencián rezegni, ezért ők kiválasztják az alanyaikat. Kiket? Azok, akiknek van befolyásuk, azok, akiknek van pénzük, azokat kiválasztják, ráállnak a frekvenciájukra, és hipnotizált állapotba helyezik őket. Meg is lehet nézni a tévében ezeket a személyeket, tényleg úgy néznek ki, mint akik hipnotizálva vannak, még a szemük is úgy néz ki, és onnantól kezdve, mivel ők vannak befolyással a társadalomra, mert sok pénzük van és nagy befolyásuk, ezáltal elérik, hogy a társadalmat elnyomják ezek az emberi vezetők. És elérik, ha nem teszünk közösen ellene, akkor elérik azt, hogy ezek az emberi vezetők ne is tudjanak róla, hogy ők mit csinálnak, mert nem tudnak róla, hogy ők hipnotizálva vannak. Ugye tudjuk azt még egyszer, hogy egy hipnotizált személy nem ura önmagának. Ami azt jelenti, hogy nem azt teszi, amit önmaga akar tenni, hanem azt teszi, amire hipnotizálják. Na most egy hipnotizálás úgy működik, hogy csak világos legyen, hogy a saját érdeke ellen nem tud tenni a hipnotizőr a személynek. De például mondjuk valaki szeret úszni, és el tudja a hipnotizőr hitetni vele, hogy ott a medence, amiben beleugrik. És ő azt hiszi, hogy ő a medence széléről ugrik a medencébe, közben mondjuk a 10. emeletről. És közben nincs is medence alatta, csak mondjuk egy betonplac. Tehát ezt most csak példaként mondtam, hogy megértsük, hogy hogy működik a hipnotizálás, hogy elhitetik vele, hogy az a helyes, amit ő cselekszik. A hipnotizőr elhiteti. Na most ez azt jelenti, hogy világos legyen, hogy ezek a vezetők, ezek az emberek, ezek a befolyásos emberek, ezeknek fogalmuk nincs, hogy ők mit csinálnak. Mert ők a hipnotizálás, ők azt hiszik, hogy tudják, de közben nem tudják. Na most ők nem tudják azt, hogy ők hipnotizálva vannak. Érthető ez? Tehát nem tudják. De nem tudják azt, hogy létezik egy olyan faj, amely őt hipnotizálja, és ő rajta keresztül akarják visszaszerezni a bolygót. Nekik azért elég olyan 400-500 millió fő, mert körülbelül ennyien vannak. Kik? Hát a reptiliánok. És az azt jelenteni,
hogy egy reptiliánra jutna egy szolga. Világos? Tehát minket csak arra használnának, hogy őket szolgáljuk. Érthető? És ők így akarják visszaszerezni a hatalmat a bolygó fölött.